Sziasztok! Én Viktor vagyok, és ez itt a Fish and Trips. A mai adásban nem horgászni fogunk, bár a vízparton vagyunk, hanem orsó szerviz következik. Ezt a Shimano Ultegra 5500 XTB típusú orsót fogom leszervizelni. Nagyon fontos, hogy én ezt az orsót használtam, vettem, már nem garanciális. Senkit nem bíztatok arra, hogy garanciális orsókat szétszedjen. Úgy gondolom, hogy ez a művelet nekem körülbelül 2 órát fog igénybe venni. Természetesen a videó ennél rövidebb lesz, és majd a videó leírásába beteszem, hogy a főbb lépések hol kezdődnek, így könnyen oda tudtok majd ugrani. Gyertek, kezdjük el! Mielőtt elkezdem a szervizt, összegyűjtöttem, hogy mire van szükségünk. Először is nem árt, hogyha megvan az orsónak a robbantott ábrája. Ha esetleg valamire kíváncsiak vagyunk menet közben, akkor erről tudjuk majd lenézni. Szükségünk van csavarhúzókra, egy nullás méretű és egy 1-es méretű Philips fejű csavarhúzó van, azaz csillagcsavarhúzó, illetve egy 4 mm széles ilyen normál csavarhúzó. Szükségünk van továbbá megfelelő zsírra, illetve olajra. Én ezt egy horgászboltban vettem, kormorán, kifejezetten orsókhoz való zsír. Ehhez az orsóhoz szükségünk lesz még ilyen csőkulcsra, azt hiszem ez 12-es méretű, továbbá szükség van még egy ilyen kis csipeszbe. Én ezt egy modellboltba vettem, nem túl drága mulatság, viszont nagyon nagy segítséget nyújt, amikor az apró alkatrészeket kell mozgatni, illetve kivenni az orsóból. Illetve szükségünk lesz még a Loctite 243-as menetrögzítő, hát nem tudom mi ez, folyadékra. Ez majd ahhoz kell, hogy bizonyos néhány csavar becsavarásakor azt rögzíteni kell, hogy a menet közben ne essen ki. Hát nagyjából ennyi, amire szükségünk van, mint szerszám. Ezen kívül én még fogok használni ilyen kis lapocskákat. Ezt arra fogom használni, hogy amikor kiveszek egy alkatrészt az orsóból, akkor én ezt erre a tálcára rá fogom tenni. Fontos, hogy ezt így szépen sorrendben, ahogy kiveszem az orsóból, mondjuk onnan elindulva errefelé, utána ott folytatom és így tovább. Viszont lesznek olyan alkatrészek, amiket majd meg kell tisztítsak. Azok helyett mondjuk az alkatrésznek a számát felírom a papírra, és a megfelelő helyre teszem a tálcára, hogy visszafelé menet azt a megfelelő sorrendben tudjam visszarakni. Enélkül is meg lehetne oldani, de ezzel együtt szerintem könnyebb. És még 2 dologra van szükség. Lakbenzinre, a zsíros alkatrészek megtisztításához, azt egyelőre nem hoztam be, mert ez eléggé, hát hogy is mondjam, elég erős illata van, illetve én még kis ecseteket használok a tisztításra, de ezt majd meg fogjátok látni. Hát akkor kezdjük el. A részletes útmutatáshoz kapcsoljátok be a magyar nyelvű feliratot.
Na, végeztem, elkészült a nagy mű, szépen simán fut az orsó, már alig várom, hogy kipróbálhassam horgászat közben is, és egy jó nagy halat fogjuk vele. Ha tetszett ez a videó, akkor iratkozzatok fel a csatornára, még lesz majd ilyen technikai jellegű videó is, és persze a szokásos horgászfilmek. Ja, és kövessetek Instagramon is, Fish and Trips. Sziasztok!